Jó estét kívánunk mindenkinek! Körülbelül 2 órával vették fel ezt a videót, ahol én élek. És valami nagyon érdekeset meg lehet tanulni ezekről az óriás medvékről ott Kanadában. Nem azokról, amelyik kimossák a ruhájukat, hanem a valósakról. Kanadában, amerre mi élünk, 2 fajta olyan medve létezik, ami meg tud enni bennünket. Az első az a grizzly medve is ekkora. Bocsánat, az első volt a fekete medve, a másik a grizzly medve, ami ekkora. Az egyik medve az olyan, hogyha elkezd üldözni, akkor szaladni kell. A másik medve, ha elkezd üldözni, akkor inkább leborulsz, és úgy csinálsz, mintha meghaltál volna. Viszont van egy óriási gond. Sose emlékszem, hogy melyiknél kell csinálni melyiket. Ha eljöttök meglátogatni, velem lesztek ott, és elkezd üldözni bennünket egy medve, én szaladok, te pedig lefekszel, jó? Körülbelül ennyi. Annyira csodálatos volt hallani benneteket énekelni, annak ellenére, hogy nehezen tudtam bekapcsolódni. Meg tudnátok tapsolni a dicsőítő csoportot, mert nagyon jól végezték a munkájukat. Szeretnék én is énekelni nektek, és utána talán együtt is fogunk énekelni egyet. És az az ének, amit most nektek el szeretnék énekelni, egy teljesen új szív, ez lesz a címe. Van egy különleges tapsolási mód, amit együtt kell végeznünk. Szeretném, hogy tapsolnátok velünk, és a karját pedig együtt énekelni. Compact disc, got an old stereo. It's getting harder to find good 8 tracks anymore. No matter who, I got a brand new heart. Sing it with me now. I got a brand new heart. Brand heart. Brand heart. Yeah, yeah. Brand heart. Really cares. Clothes well. Got a
Nagyon aranyosak vagytok. Köszönöm, köszönöm, köszönöm. Right now I want to do a song with all of you. Most szeretném, ha együtt énekelhetnénk egy éneket. This song is a competition between the men and the ladies. A férfiak és a hölgyek között lesz egy versenyszerű éneklés most. So we know who's going to win, right men? Ugye tudjátok, hogy ki fog nyerni, igaz, fiú? Now I want to teach you your parts. Szeretném megtanítani nektek, hogy kitnek mit kell énekelni. There are prizes. Azt is el szeretném mondani, hogy természetesen nyeremények is vannak. I brought along a copy of my CD and also a book that I've written called 10 People. Hoztam egy CD-t is magammal és egy könyvet is. And this is going to be a prize for someone on the winning team. És a győztes oldalnak, az egyik énekesének át fogom adni ezeket a díjakat. Okay, I'm going to start with the men now. A férfiakkal kezdenénk. Oh, I like the way you do that. Thank you. It's very dramatic. Nagyon dramatizálni lett az egész. Okay, men. Tehát, kedves férfiak, fiúk, Only two simple things you have to remember. Számotokra lett írva a dolog, csak két egyszerű dologra kell emlékezni. Number one, my right arm is going to go out like this. Az jobb kezetekkel ezt kell csinálni. So that's the first thing you have to watch for, men. Tehát figyeljetek, fiúk, az első dolog. And number two, when my arm goes out like that, A második dolog, amikor ezt csinálja a kezem, as loud as you can, you go, oh! amennyire csak hangosan bírjátok, ezt mondjátok, hogy oh! Excellent, in your most manly man voices. Férfias hangot próbáljatok magatokból kicsalni. Okay, are you ready to do a practice? Kipróbáljuk? This is going to be so incredible. Szerintem annyira csodálatos That lesz, man, after we do this, hogy miután ezt megtehetjük, the girls are going to go, oh! a lányok ezt fogják csinálni, hogy That's how oh! incredible it's going to be. Ennyire csodálatos lesz. Okay, men, on the count of three. Na, 3-ig fogok számolni, kedves fiúk. Remember the two things, right? A két dologra emlékezzetek. The arm A kéz and the oh. és a oh! Okay, man, here we go. Let's really impress the ladies now. Próbáljuk meg a hölgyeket lenyűgözni, jó? Figyelj! 1, 2, 3. Remember the arm, guys? It has to go up to the... Emlékeztek, hogy arra kell mutatni a That's kezemnek? the first thing, right? Ez az első dolog, figyeljetek! 1, 2, 3. Okay, this time I promise we'll really do it. Most komolyan megígérem nektek, hogy tényleg előre fog Nice and mutatni a loud kezem. together, men. Here we go. Kedvesen, jó hangosan, kedves 1, férfiak! 2, 3. Oh! Excellent. Now, ladies, you have a special part too. Hölgyeknek is van egy különleges részük ebben. I can only do your part one time because I'm not a lady. Én nem igazán tudom veletek eljátszani, mert én nem vagyok hölgy. Thank you. When my left arm goes out, Amikor a bal kezem fog you mutatni, have to be louder than the men. hangosabbnak kell lennetek, mint a fiúknak. And you go, oh! És ezt kell csináltak, hogy oh! Now, if he can do it, ladies, you can do Úgy it. gondolja, én képes vagyok erre, akkor kedves Okay, on hölgyek the is. count of three, you show the men that you're going to Na, win. 3-ig fogok számolni, és bemutatjátok, hogy ti hangosabban tudjátok ezt csinálni. 2, 3. Whoa, nice job. Ó, egész jó próba volt. Okay, let's do a little practice between Na, the men gyakoroljuk and the ladies. férfiak, hölgyek, férfiak, You ready? hölgyek. Figyeljetek. Here we go. And És utána, then I'm going to do this. amikor ezt csinálom, Everyone together goes, oh. mindannyian ezt csináltak, hogy ó. That is beautiful. Okay, let's try the O part. Prób- And then, oh. Oh, nice. And then the best part of all, És most jön a legjobb rész, I'm going to give you a signal like this. ezt fogom mutatni nektek. And when I give you this signal, Amikor ezt mutatom, you jump out of your chair. fel kell ugranotok a And you go, székből, yeah, like és ezt that. csináltak, yeah. Wow, like that, yeah. And I'm going to be watching for someone who does a great És figyelni fogom, hogy ki csinálja a legjobb yeah. And they're going to win the CD. És ők fogják a CD-t, vagyis ő fogja a CD-t és a könyvet megnyerni. So this arm is for the men. Figyeljetek, férfiak, This arm kéz, is for the ladies. lánykéz, This part means jump ez up and go, ugrás, yeah. This is called I am set free. Szabad leszek, ez az ének címe. Man, take him by the hand, gonna tell the little lad I am set free. I was full of sin, Jesus took me in. Now I got a grin, and I am set free, man. Oh, the girls are winning. Come
Now he's in my heart. I will do a part and I am certainty. Just like a knife, lifts me from the sky. Now I got the knife and I am certainty. Yeah. That the ladies were the loudest? And how many of you think that the men were the loudest? I have to be completely honest. Ha teljesen őszinte akarok lenni, this was the toughest decision of all. Ez volt az életem legnehezebb döntése. And I am not making this up. És nem kitalálom. The winners are a győztesek both sides. It was an absolute tie. I kid you not. So give yourselves a hand. Úgy gondolom, hogy tökéletesen. There was one person that caught my eye with their amazing dance skills. Volt egy ember, akit a szemem sarkából észrevett, olyan csodálatosan csinálta a jejeje. And before I award the CD to this person, és mielőtt átadnám a CD-t ennek a személynek, I want to explain the three groups of people during that part. Szeretném elmagyarázni azt a három csoportot, akiket láttam jejejézni. And as I describe it, you'll know immediately what group you're in. És amikor el fogom mondani, hogy kiket láttam, itt rögtön tudni fogod, hogy te melyik közé tartozol. The first group are the people that jump up and they go crazy like that. Az első csoport, akik felugrottak és beleörültek, hogy végre kiadhatják az energiát. And the person that wins the CD was in that first group. És az a személy, aki a CD-t megnyeri, közé a csoport, vagy ebből a csoportból való volt. The second group are the people that want to do it, but they don't know if it's cool or if it really sucks. A második csoport, akik azt mondták, hogy jó lenne csinálni, de nem tudják, hogy ez most a vagány részbe tartozik, vagy az, hogy ez loser. Így ülnek, és közben figyelik, hogy there were some of those, right? Úgy gondolom, nagyon jól tudjátok, hogy kiről van most szó, igaz? A harmadik csoport, aki ez rettenetes, biztos, hogy bele nem fogom csinálni én ezt. De a CD és a könyv most pedig bocsánat, ne haragudj, de odébb kéne mennem. They go to no. Nem is neked, sajnos. They actually go to someone on this side. Nem, valakinek mégis a más, ennek a kedves fiatalembernek. Now, what is your name? Peter. This is Peter, everybody. Tehát Péternek hívják a kedves fiatalembert. Peter, did you know that you have the gift of the dance? Nem tudom, hogy tudtad-e, hogy Istentől azt az ajándékot kaptad, hogy képes vagy táncolni? Oh, he says yes, I know. Hát ő tisztában volt ezzel már. Jó, ez a bizonyosság, ami benned él. Mivel ott ültem, én élvezhettem ezt a csodálatos ajándékot, amit kaptál Isten. Lehet, hogy az életemet is megváltoztatta. Egy kis probléma volt ebben. A kedves többiek nem láthatták ezt a csodálatos előadást. Meg képes együtt, jó? Akkor? Everybody count with me. 1, 2, 3. Yes! Enjoy it. Thank you very much. I hope you enjoy it. Well, now that we're getting to know each other a little bit. Mivel kezdjük egy kicsit megismerni egymást. Would it be okay if I asked you a personal question? Nem lesz baj, ha feltennék egy nagyon személyes kérdést nektek? Is that okay? Semmi baj? Yeah. Nem gond? Lehet? Okay. Now, if the answer to the question is yes, ha a válaszotok a kérdésre az, hogy igen, then I want you to clap and cheer and scream like crazy. Szeretném, ha tapsolnátok, ordítanátok, visítoznátok, mint hogyha megcsípett volna egy bolha. And if the answer to this question is no, ha viszont a nemleges választ válasszátok, then I want you to be absolutely silent. Azt szeretném, a maximális csendet próbálnátok magatokból kipréselni. Okay. Jó. Okay, you ready for the question? Felkészültetek a kérdésre? If yes, woo! Tehát ha igen, woo! If no, ha nem, okay, here's the question. És a kérdés. How many of you közületek hányan have ever been valaha in love before?
Voltatok már szerelmesek? Nagyon sok szerelem működik, vagy szeretet szorult ebbe a terembe. Egy óriási hullám jött felém, alig bírtam megállni. Ugye azt mondják, hogy az első szerelmet sose felejti el senki. És ez igaz számomra is. Mert 6 éves voltam akkor. Azt mondja, 6 évesen, hát valami baj van veled. De ismerted volna a kedves tanárnénimet, Miss Bell, biztos megértenéd a szívem érzéseit. Elmentem az első osztályba, első nap. I was only 1 meter tall. Körülbelül 1 méteres lehettem. I looked up at Miss Bell. Felnéztem Miss Bellre. Beautiful brown eyes. Gyönyörű barna szemek. Amazing smile. Csodálatos mosoly. She said, "Welcome to grade 1, Sam." És azt mondta, üdvözlünk az első osztályba, Sam. You know, a hummingbird's heart goes 600 beats a minute. Tudjátok, hogy 600 csapást tud egy kolibri ütni a szárnyaival egy perc alatt? My heart was going 850. De az én szívem 850-nel vergít, hogy And I thought to myself, I'm a little young for the great love of my life. És úgy gondoltam, hogy talán kicsit korai még az első életem nagy szerelmét megismerni. But hey, if this is when it comes, this is when it comes. De hogyha ez így működik, így működik. Now, I did not know how to win her love because I was only 6 years old. Tudjátok, nem tudtam, hogy lehet egy ilyen kedves néninek a szerelmét elnyerni, hiszen csak 6 éves voltam. But my friend Tim lived down the street. De kedves barátom Kim ott élt az utca másik oldalán. Tim was 10 years old. Bocsánat, Tim 10 éves volt már. So he knew all about women. Ő mindent tudott a nőkről. I said, Tim, how can I win her love? Megkérdeztem, Tim, hogyan lehet elnyerni a hölgy szerelmét? Sam, I've got something so powerful for you. Azt mondja, Sam, olyan komolyat fogok most elmondani neked. You got to be careful how you use it. Nagyon vigyázz arra, hogyan használod. I said, Tim, show me. Azt mondtam, Tim, mutasd meg. He said, there's 4 important steps. 4 nagyon fontos lépés van. Number 1, stand up tall like az a man. első, állj ki szerényen, mint egy... That's more like Frankenstein. Just like a man. Állj úgy, mint egy kedves férfi, nem úgy, mint Frankenstein, azt mondja, csak mint egy férfi. I wouldn't fall in love with that, I'm sorry. Bocsánat. Azt mondja, egy ilyen emberben nem szeret bele senki, csak egy ilyen kedves. Második dolog, tehát kiáll szilárdan, mint egy férfi. Step 2, undo your button right here. Gombolt ki a ingedet, körülbelül addig. Step 3, slide your hand in like this and hold your armpit. Harmadik, dugd be a kezedet az inged alá. Yep, and step 4. És aztán lépj el és csináltak. He said if you do that for Miss Bell, she will fall madly in love with Azt mondja, hogyha Bell kisasszony előtt ezt eljátszod, akkor belédesik, és ki se borul belőle többet. Now you got to remember, I was 6 years old. Emlékezzetek kell, hogy 6 éves voltam. That was like the coolest thing I've ever seen in my whole life. Úgy gondoltam, hogy ez a legvagányabb dolog, amit valaha az életemben láthattam és hallhattam. So I started practicing. Tehát elkezdtem gyakorolni. I practiced on this side. Gyakoroltam ezen az oldalon. I practiced on this side. Gyakoroltam a másikon and is. If the temperature and the humidity were just right. És tökéletes volt a hőmérséklet és a páratartalom is. I could do harmony notes. Akkor sikerült mind a kettővel együtt játszani. And so I knew that I was ready for my moment of utter love fulfillment. Tehát úgy gondoltam, hogy felkészültem a szerelmemnek a csúcspontjának a bemutatására. 2 days later she walked out of the school building while I was standing about here. 2 nappal később bejött a hölgy az iskola terembe, amikor itt álltam. I knew this was my moment of destiny. Tudtam, hogy eljött a pillanat. I started to walk towards her. Elkezdtem felé menni. 6 years old. 6 évesen, emlékezzetek. I said, Miss Bell. Azt mondtam, Bell kisasszony. May I present my gift of love to you? A szerelmemnek a zálogát bemutathatnám önnek. Figyeljen. Step 3. I looked up at her. Felnéztem rá. She looked down at me. Rám nézett. I looked back at her. Felnéztem rá. She looked back at me. És nagyon csúnyán nézett rám. És few words I'll never forget. Néhány szót ejtett ki, amit sose fogok elfelejteni. That was disgusting. You've got a detention after school. Ez undorító volt. Büntetést kapsz az iskola után. But I thought to myself. De azt gondoltam.
She wants to spend time with me after school. Ez azt jelenti, This is good, right? időt akar velem tölteni az iskola után, nagyon jól indul. And I went for the detention after school. És elmentem a büntetési időre. She wasn't even there. De tudjátok, ő meg nem jött el. It was with Mr. Vickery, the principal. Vickery urral voltam, aki az igazgatója volt az had a iskolának. big mole with hair growing out of it. Volt egy nagy anyajegye, és kedves szőrök bukkantak ki belőle. That was the beginning and end of my first great romance. Ez volt a kezdete is, és a befejezése az első nagy románcomnak. Now by this stage you're thinking I'm pretty crazy. Úgy gondoljátok talán, hogy kicsit elmentek otthonról, ha ilyeneket mondok nektek. And you'd be right. És igazatok is van. But the truth is, viszont az igazság az, it just might be lehetséges, that you're as crazy as I am. Legalább annyira őrültek vagytok ti is, mint én. Now I'm sure you never did something like this. Szinte biztos vagyok benne, hogy azért nem így próbáltátok a hölgy szívét elnyerni. But the truth is, de az igazság az, every single person in this room mindannyian, akik itt vagyunk ebben a teremben, has a desperate need to be loved. Kétségbe esetve vágyunk arra, hogy valaki szeressen bennünket. You know what people do in my world to be loved? Tudjátok, hogy az én országban mit tesznek az emberek azért, hogy szeressék őket? They wear clothes that they hate so that someone else will love them. Olyan ruhákat vesznek fel, amit gyűlölnek felvenni csak azért, hogy a másik szeresse őket. They take drugs at parties that they don't want to take. Kábítószert vesznek magukhoz a különböző partikon, amiket utálnak amúgy. Because they want someone to love them. Csak azért, hogy szeresse őket valaki. They have sex with people they barely know. Lefekszenek egymással olyan emberekkel, akiket alig ismernek. Because for just a few moments or maybe even a whole night. Mert lehet, hogy pár másodperce, az is lehet, hogy egy egész éjszakára. How wonderful would it be to feel like I'm loved? Milyen csodálatos lesz végre érezni, hogy valaki szeret engem. I'm sorry to be so frank. Sajnálom, hogy ennyire szókimondó vagyok. But your world isn't that much different than the world. De nem hiszem, hogy annyira más a ti világotok, mint a mi világunk ott. And the truth is this. És az igazság az, how you try to get love, ahogy megpróbálsz szeretetet nyerni, will determine the life you live. Meg fogja határozni, hogy milyen fajta életet élsz. And it will determine your eternity. És ez pedig meg fogja határozni, hogy hova jutsz az örökké valóságban. Because we don't have a lot of time tonight, I can't get into it. Mivel nincs túl sok időnk ma este, ezért nem tudom ezt részletezni. But at 15 years old, my life fell completely apart. De 15 éves koromra teljesen szétesett az életem. My family, who I loved dearly, was torn apart, and some moved away, and some moved there, and I was left. A családom, akiket annyira szerettem, szakadt, az egyik elment erre, a másik arra, én pedig ott maradtam. And the night that I wanted to end my life, és aznap este, amikor beszerettem volna fejezni az életemet, was the night that Jesus reached out to me. Az volt az az este, amikor is az Úr Jézus lehajolt felém. And he said, I know what's breaking your heart, Sam. És személyesen hozzám szólt, azt mondta, Sam, tudom, hogy mi törte össze a szívedet. I know you want to kill yourself tonight. Tudom, hogy ma este meg akarod ölni magad. But if you risk everything and trust me, de hajlandó vagy mindent feladni és bízni bennem, I'll make a way for you. Akkor mutatok neked egy utat. And I began to follow Jesus with everything I had that night. És elkezdtem követni az Úr Jézust mindazzal, amin volt aznap este. And I'd like to tell you that it got really easy after that, and it was always fun. És szeretném elmondani nektek, hogy ezután minden annyira csodálatos volt, gyönyörű volt, és annyira egyszerű volt az élet. But it wasn't easy and it wasn't fun. De nem volt egyszerű, és nem volt vidám. It was still a huge mess. Még mindig egy nagy káosz volt. But something changed in my life that night. De aznap este valami megváltozott az életemben. Péter, that night no one should have loved me. Aznap este senkinek se kellett volna szeretnie. I had nothing to offer anybody. Nem volt semmi, amit felajánlhattam volna bárkinek is. And that was the night living God poured his love into my life. De aznap este döntött úgy a mindenható Isten, hogy az ő szeretetét, szerelmét beletölti a szívembe. And I discovered that if God could love me when there was no reason to love me. És felismertem azt, hogy Isten képes szeretni engem akkor, amikor nincs semmi szeretnivaló bennem. Then there was nothing that could separate me from the love of God, no matter how hard my life got.
akkor nem számít, hogy mi történik az életemben, és milyen nehézé válik. Nincs semmi, ami ettől a szeretettől elválaszthatna. And if the living God could pour his light into my life on the darkest night of my life. És az élő Isten az ő világosságát beletölthette az én szívembe a legsötétebb éjjelemen, then there would be no darkness that could overcome the light that God was giving me. akkor sosem leszek olyan sötétségben, ami legyőzheti azt a világosságot, amit Istentől kaptam. There's a scripture that I want to share with you. Van egy ige rész, amit szeretnék veletek megosztani. Matthew 18:3. Máté evangélium a 18. részének a 3. verse. When I was about 25, I came across this scripture. Amikor 25 éves lehettem, akkor szembesültem igazán először ezzel az igeverssel. And I read it, but I didn't understand what it meant. Olvastam, és nem igazán értettem, hogy mit jelent ez. And I asked my pastor, what does this mean? Oda mentem a lelkipásztoromhoz, és megkérdeztem, hogy mit jelent ez valójában. And he gave me a really great answer, but there was still something missing for me. És egy csodálatos választ adott nekem, de még mindig hiányzott. Mindenki érti, hogy melyik ez az igevers? Igen, nem? Vagy hangos igen, meg csendes nemet hallhatok? Hadd mondjam nektek, ha valaki meg nem változik, és olyanná nem lesz, mint a kisgyermek, soha nem mehet be az Isten országába. Thank you. And I looked in a big, thick theological book. És aztán utána néztem hatalmas teológiai könyvekbe. And I read what it meant. Olvastam, és értelmezték számomra, hogy mit jelent ez. But there was still something missing. De még valami mindig hiányzott az valós megértéséhez. Until one day when I went to the swimming pool with my little daughter, Tanea. Egészen addig, ameddig egyszer a kislányommal, Temeljával elmentünk egy uszodába. Now I wish I could take you to the swimming pool. Olyan jó lenne, ha elvihetnélek bennetek is ebbe az uszodába. But I can't do that. De nem lehet. So we are going to change this room into a swimming pool right now. Tehát most ezt a termet változtatjuk gyorsan át egy uszodává. So I need you to use your imagination. Próbáljátok elképzelni, hogy mit láttok I itt. want you all to pretend that you're in the water right now. És szeretném, ha mindannyian azt gondolnátok, hogy ti a vízbe That vagytok. you're standing in the water, it's about this deep. Körülbelül ilyen mély vízbe álltok. Now you're going to have to really use your imagination. Nagyon komolyan kell a elképzelő tehetségeteket Because I'm going használni. to play the part of a cute 3-year-old girl. Mert egy nagyon aranyos 3 évesnek a részét szeretném megmutatni nektek. And you didn't know it, but you're going to play the part of dad. Nem tudom, te ezt még nem tudtad, de te az apuka szerepét kaptad Now most you meg. just stay where you are. Kérlek, maradj ott, ahol vagy. You're in the water up to about here. Tehát körülbelül olyan 1,5 méteres vízbe állsz. My little girl up on the edge of the pool. Az én kicsi lányom fölment az uszoda szélére. Can you guess what she wanted to do? El tudjátok képzelni, hogy mit akart? Yeah. Na, figyelj, jövök. Jump, right? Na, légy szíves. Okay. Dad, Apa, will you catch me? elkapsz? Okay. He seems very unsure at this. Nem igazán biztosnak tűnik, hogy el akarja kapni a kislányát. Daddy, will you catch me? Apa, elkapsz? Yeah. Okay. Put your arms out. Akkor légy szíves, csinálj úgy, mintha elkapnál, jó? A little wider. Kicsit- I'm a big little girl. kicsit- Let's be honest. Kicsit I'm szélesebbre not a little, néz I'm a rám, big nagy kid. 3 évessé nőttem. Okay, not leg- quite that big. Come on. a little Azért smaller. annyira nem vagyok nagy, legalább that egy big? olyan kis... Okay. On the count of 3, Na, ready? 3-ra, figyelj. Daddy, the water's really deep. Apa, nagyon mély a víz. Are you sure you'll catch Biztos, me? hogy elkap? Daddy, I don't know how to swim. Apa, még nem tudok, hogyan kell Are you sure úszni. you'll catch me? Biztos, hogy elkap? Okay, on the count of 3, ready? 3-ra, Are figyelj. you really ready? Are you serious? Figyelj. Okay, 1, 2, 3. Mom, make sure you watch. I'm De, gonna jump into anya, Dad's figyelj arms. csak, mert nehogy apával valami gond legyen, So figyelj. she looked to the left. Tehát körbenézett She jobbra, looked to the körbenézett right. balra, She looked into my eyes. belenézett a Are szemeimbe. you sure you're gonna catch me? Biztos, hogy elkapsz, apa? Na figyelj. 1, 2, 3. And then she jumped into my arms. Oh, nice catch. Give him a hand. Thank you so much. Now, Nagyon köszönöm. when I was the dad with my arms open wide, Amikor én voltam az apuka, és tényleg kinyújtottam a kezemet, I thought, why is it so hard for her to jump? azon gondolkoztam, hogy miért olyan nehéz neki végre Well, elugornia. there's 2 obvious answers. 2 egyértelmű válasz van erre. Number 1, she did not know how to swim. Az egyik nem tudott úszni. Number 2, the water was way over her head. 2, hogyha ő beleesik a vízbe, akkor a feje fölé ért volna a víz, elmerült volna. As she stood up on the edge looking down at me, Ahogy ott állt a part szélén és rám nézett, there were 2 questions going through not just her head, but her heart. 2 kérdés foglalkoztatta nem csak az eszét, de a szívét is. Question number 1, Az első kérdés, does my daddy really love me? vajon tényleg szeret az apukám? Question number 2, Második kérdés, is my daddy
strong enough to catch me? Vajon az apukám elég erős, hogy megtartsa? And when she determined, yes, my daddy does really love me. És amikor elhatározta, vagy el tudta dönteni azt, hogy igazán szeret az apukám, And yes, my daddy is strong enough to catch me. tényleg az apukám elég erős ahhoz, hogy elkapjon, Suddenly it didn't matter how deep the water egy was. pillanat alatt eltűnt az, hogy nem számított, hogy mennyire mély az a It víz. didn't matter if she could swim or not. Nem számított az, hogy tud-e úszni, vagy sem. She was willing to risk her life to jump into my arms. Hajlandó volt az életét kockára tenni azért, hogy az kezembe érkezzen. And at that moment I understood what Jesus meant about this verse. És abban a pillanatban megértettem azt, hogy az Úr Jézus mit értett ez alatt az igevers alatt. It was as if he said to me, Mintha azt mondta volna nekem, Sam, do you see the way your little girl trusts you? Sam, látod, hogy a te kislányod mennyire mer bízni benned? That's how I want you to trust me. Azt akarom, hogy te is ennyire bízzál bennem. So here's the question. Tehát itt a kérdés. Some of you have deep water in your life right now. Néhányan nagyon mély vízbe éltek ebbe a pillanatban. Some of you are facing things that are way over your head. Néhányan olyan dolgokkal kell, hogy szembenézzetek, amik már összecsaptak a fejetek felett. Some of you don't feel that strong right now. Néhányatok egyáltalán nem érzi magát olyan erősnek, hogy meg tud ezekkel birkózni. But I want to invite you to ask God two questions. De szeretnélek most megkérni benneteket, hogy merjetek Istennek két kérdést feltenni. Daddy, do you really love me? Apuka, tényleg szeretsz engem? Daddy, are you strong enough to catch me? Édesapám, elég erős vagy, hogy megtarts? Well, the first question, Daddy, do you love me? Az első kérdés ugye, hogy apukám, szeretsz-e? He loved you enough to send his son to die for you. Ugye ő annyira, vagy eléggé szeretett ahhoz, hogy elküldje az ő fiát, hogy meghalljon érted. To die in your place and mine. Hogy meghalljon a te helyeden és az én helyemen. So that we could experience complete forgiveness and acceptance. Hogy egy teljes megbocsátást és elfogadást tapasztalhassunk meg tőle. So the answer to question number one is pretty obvious, yes. Tehát elég egyértelmű az első kérdésre a válasz az, hogy igen. Question number two, God, are you strong enough to catch me? Második kérdés, Istenem, te elég erős vagy ahhoz, hogy elkapj, hogy megtarts? Strong enough to put the stars in place? Elég erős volt ahhoz, hogy a csillagokat a helyére tegye? Strong enough to make galaxies and universes? Elég erős volt ahhoz, hogy galaxisokat és világegyetemeket készítsen? So the answer to number two is yes. Tehát ezért a második kérdésre is az a válasz, hogy igen. So the only question is this. Akkor az egyetlen kérdés az maradt. Are you going to spend your life up on the edge of the pool? Akarod az életedet mindig a medence szélén tölteni? Or are you going to risk everything and jump into his arms? Vagy hajlandó vagy mindent kockára tenni és beugorni az ő karjaiba? You know, there's a lot of Christian people who are up on the edge of the pool their whole life. Tudjátok, nagyon sok keresztény ember éli a medence szélén az egész életét. And they do good things. They go to Bible studies and listen to Christian music and pay their tithe at church. És nagyon jó dolgokat tesznek, keresztény zenéket hallgatnak, elmennek Biblia tanulmányokra, sőt a tizedüket is minden hónapban befizetik. But for some daring souls all around the world, De néhány ember számára is ez a világon mindenhol igaz. it's not good enough to just be on the edge of the pool. Nem elég a medence szélén sétálgatni. It's only enough to risk everything Csak akkor éri meg, hogyha mindent kockára teszünk, and jump into their father's arms. és beleugrunk az Atya karjaiba. Do you want to experience the life that God is dreaming of for you? Szeretnéd átélni, hogy milyen az az élet, amit Isten megálmodott számodra? Then you've got to be willing to jump into his arms. Akkor muszáj lesz beleugranod az ő karjaiba. Imagine if my little girl never jumped. Próbáljátok meg elképzelni, a kislányom sose ugrott volna. For 3 hours I said, sweetheart, come on baby, jump, I'm here. 3 órán keresztül kiabálhattam volna, hogy kedvesem, ugorj már, itt vagyok, várlak. Finally, after 3 hours, the lifeguard blew the whistle, the pool's closed. És 3 óra múlva a úszómester, köszönöm, megfújta volna a füttyét, és azt mondta, hogy be kell zárni, vége a napnak. I would have had to climb out of the pool. Ki kellett volna másznom a I'd medencéből, take my little girl by the hand. meg kellett volna fognom a kislányom kezét, We'd walk towards the change rooms. elindultunk volna a szobába, ahol átöltözhetünk, And she'd say, but Daddy, I'm ready to jump now. és lehet, hogy azt mondta volna útközben, apa, most már ugornék. And I'd have to say to her, És azt kellett volna mondanom, sweetheart, it's too late. kedvesem, túl késő. It's too late. Túl késő. I begged you to jump in. Könyörögtem, hogy ugorj. I was ready for you. Kész voltam számodra, el akartalak kapni.
But now the pool's closed. De most már bezárták a medencét. We don't know when the pool is going to close. Az uszodát bezárták, és mi nem tudjuk, hogy mikor fogják bezárni. In the last few moments that we have together, Az utolsó pillanatokban, amit még együtt tölthetünk, I want to teach you a very simple worship song. egy nagyon egyszerű éneket szeretnék megtanítani nektek. And as we sing this song, És ahogy ezt az éneket énekeljük, the pool is open. még a medenceben ott vagyunk, az uszoda még nyitva áll. And your father is right here with his arms open wide. És az atyátok itt áll széttartott kezekkel. And I'm going to invite you to step out from where you are. És szeretnélek megkérni benneteket, hogy kilépjetek onnan, ahol vagytok, And come here and seek his face. és gyertek ide előre, és keressétek az ő arcát. I believe that the Spirit of God is talking to many of you here tonight. Én hiszem azt, hogy Isten lelke sokatokkal beszél most. I believe that for the rest of your life you will remember God calling you to risk everything and to jump into his arms. Én hiszem azt, hogy az életetek hátralevő részébe emlékezni fogtok arra, hogy az Atya vár benneteket arra, hogy tegyétek kockára az ti életeteket az ő karjaiban. I'm sure that many of you here are Christians. És abban is biztos vagyok benne, hogy nagyon sokan közületek már But it keresztények is vagytok. very easy to hold on to our own lives. De annyira egyszerű ragaszkodni a saját életünkhöz. And tonight God is calling you in a fresh way to lay your life at his feet. De Isten azt szeretné, hogy egy friss, új módon a te életedet merd az ő lábai elé Or tenni. maybe you've never ever begun a relationship with God before. Vagy lehet, hogy soha az életedben nem léptél még kapcsolatba Istennel. You can begin it tonight. Ma este ez a kapcsolat elkezdődhet. It's as simple as opening your heart, Annyira egyszerű, mint a szívünk megnyitása. becoming like a little child, Olyan kisgyermekké válni, mint az én kislányom. and trusting your Father in heaven. És bízni a mi mennyei atyánkba. It's as simple as jumping into his arms, Olyan egyszerű, mint beleugrani valakinek a kezébe. saying, God, I turn to you with my whole heart. Azt mondani, hogy Istenem, teljes szívemmel hozzád fordulok. I lay my fears at your feet. A félelmeimet a te lábaidhoz le akarom tenni. I lay my life at your feet. Az én életemet a lábaidhoz teszem. I'm going to teach you this simple song, and some of the worship band, I think, are going to join me. Szeretném ezt az egyszerű éneket megtanítani nektek, és úgy tudom, hogy a zenészek csatlakoznak hozzám. And then I'm going to invite you to stand with me, and we'll sing this together. És szeretnélek megkérni benneteket, hogy álljatok föl, és így énekeljük ezt az éneket. And then I want to invite you És aztán, ahogy említettem, to the swimming pool here, szeretnélek meghívni benneteket a medencébe. to come and seek his face in this place. Hogy gyertek és keressétek az ő arcát ezen a helyen. Don't let the fear of what other people think, don't let other people's, your fear of others, Ne engedjétek, hogy a félelmet, hogy a többiek mit gondolnak rólatok, megakadályozzanak ebben. stop you from doing what God wants to do in your life. Megakadályozzon abban, amit Isten el akar végezni a te életedben.